55 pontot vihette haza. Péter, a felvezető körben megelőzted a felvezető autót, ezért kaptál 3 perc büntetést, ennek ellenére mégis megnyerted. Miért volt szükség erre a kis kihágásra? Hát mert az elején úgy döntöttem, hogy elrajtolok nagyon gyorsan, és a kocsi beragadt, azt hittem, hogy nem tud elindulni, és gondoltam megelőzöm. Mert nem mondta nekem senki, hogy nem lehet ezt a kocsit megelőzni, ezért megpróbáltam elmenni mellett, és rögtön rámordítottak. Ezzel együtt mennyire vagy elégedett az időddel? Hát ezzel együtt is megnyertem a kategóriámat, és így teljesen meg vagyok elégedve. Volt módod előtte bejárni a pályát? Igen, 7-szer is voltam a pályán. Fél egykor rajtolt el az a mezőny, melynek résztvevői a versenynap leghosszabb távjára indultak. Ez 4 kört, azaz 47 kilométert és 200 métert jelentett. A kategória résztvevői pedig a profi felnőttek és juniorok voltak. A kék színnel jelzett társaság nem panaszkodhatott, az előttük járók hagytak bőven a sárból. Family. She was a rebel, loved living free. She gave her love fast as the wind. She'd give it all again and again. A közel fél száz kilométert a junior korú Takács András 2 óra 42 perc 14 másodperc alatt teljesítette. A nap legrangosabb versenyszámának legjobb idejét pedig Eisenkramer Károly neve mellett olvashatjuk majd a memoárokban. A beszélgetésünk elején elmondtad, hogy egy betegségből épültél fel, és most úgy álltál rajthoz. Mennyi esélyt adtál magadnak a verseny előtt? Hát mindenképpen nyerni szerettem volna. Itt hát nyerni is kellett, nincs nagyon más választásom, mert idén 8 fordulóból áll a bajnokság, és abból 2 kiesett. Én már 2-t kihagytam, tehát most minden futamon jól kell szerepelnem, nyernem, vagy második helyen kellene ahhoz, hogy ismét bajnok legyek. Mennyire kedveled a sarat? Hogy tetszett ez a mai pálya? Hát a sarat különösebben nem kedvelem, de ez a sár ilyen határeset sár, mert bár úgy nézek, mint a varacskos malac, de a kerét nem szedi fel, tehát olyan sár, amit nem szed fel a kerét, nem ragad, csak bocskol. Ez a kellemesebbik. Egy ilyen pályán más gumit használsz, mint egyébként egy normál versenyen? Hát én olyan gumikat használok, ez a Hutchinson Kevlar gumi, amivel megyek most már egy éve, ami sárban is és száraz talajon is egészen jó. Én ezt szeretem, tehát apró mintás gumiban hiszek. Hát mindenki más szeret persze. Beszélgetésünk közben itt sipol valami. Elmondanád, hogy mi történik itt a kormányon? Igen, egy pulzusmérő, és azt tudja, hogy majd érzékel a mellkasomon, ami veszi a szív EKG jeleit, felerősíti, leadja a rádióhullámokkal a kormányon levő műszerek, ami visszajelzi a pillanatnyi pulzusomat, és verseny közben csipogással jelez, hogyha olyan sávba érkezek, ami számomra fontos, akkor jelez, hogy most is csipog éppen. Mit jelent az, hogy számodra fontos, és mit teszel akkor? Hát ugyan beállítva, hogy 170-es pulzusérték fölött csipog. És ez nekem azért fontos, mert 173-175-ös pulzussal, átlag pulzussal megyek végig a versenyen, és hogyha csipog, akkor tudom, hogy most jó tempót megyek. Hogyha valaki ennél gyorsabban megy, az ő baja valószínűleg nem fogja tovább bírni, vagy jobb, mint én, de akkor nyugodt vagyok, hogy magamhoz képest ennél többet nem tudok tenni. Térjünk vissza a mai pályára. Melyik volt a legnehezebb feladat számodra? Melyik szakasza a pályának? Hát talán az egyik tolós rész, mert 2 helyen kellett a kerékpárt tolni, illetve több helyen is lehetett volna, de néhol átvészeltem, és az egyik rövidebbik tolás az nagyon-nagyon mély, ilyen avar, sár, keverék, és nem tudtam megállni a lábamon. A kormányon lévő kis műszer mellett egy másik érdekes szerkezet is felkeltette a figyelmet, ez a pedál. Miben tér el ez a fajta pedálattól, a hagyományos klipsztől, amit még én ismerek? Hát ez abban tér el, hogy a cipőn talpán levő stopli, ez a fém stopli bepattan a pedálnak bármelyik oldalán, 2 oldalán, bármelyik oldalán levő kis rugós pöcökbe. Ez a kis kattanás volt az a hang, amit most hallani, és egy oldalra való mozdítással old ki.
És ez azért nagyon, nagyon jó, mert nem kell a klipszihoz lenyúlkálni, hogy behúzza, majd kihúzza, egyszerűen csak rájövök a pedálra, eltalálom azt a pontot, ahol bepattan, és már fogja is a cipőt a pedál. Ezek szerint ez biztonságosabb, mint ennek az elődje? Hát gyorsabb, inkább gyorsabb, és talán ha valaki megszokja, akkor biztonságosabb is valóban. Igen. A pálya bizonyos szakaszait bejárva az egyszerű bámészkodóban joggal merül fel a kérdés, hogy vajon hogyan választják ki az egyes versenyek helyszíneit. Ez egy a Magyar Mountainbike Szövetség közé tesz egy pályázatot a tagegyesületei között, és abban a pályázatokban különféle információkra várunk kérdéseket, többek között a pálya adatairól is. Tehát térképet kérünk, hogy mellékeljenek, színtérképet is és domborzatot is egyaránt. Még a pályázat elbírálása előtt a versenyrendező bizottság, illetve annak valamely tagja körbejárja az érintett helyszíneket, megnézi a rajtcélterületet, leellenőrzi a pályát, és utána a tapasztalatokat leírjuk, és a szövetség elnöksége dönti el, hogy melyek azok a helyszínek, ahol OB futamokat rendezünk. Milyenek ezek a helyszínek nemzetközi mércével mérve? Én úgy érzem, hogy többsége bármilyen nagy nemzetközi versenynek lehetne színhelye. Szeretnénk is nagy versenyeket rendezni. Ugye 95-ben már volt Magyarországon Grundig világkupa futam, 97-ben is lesz, és hát én bízom benne, hogy egy Európa-bajnokságot is előbb-utóbb el tudunk vállalni. Ebben a sportágban előfordult-e óvás, és ha igen, akkor miért? Hát óvás az nem is gyakori, de nem is ritka volt már. Óvást lehet benyújtani gyakorlatilag minden elszenvedett sérelmért, egy rossz döntés, egy rossz pályakijelölés miatt, vagy pedig volt olyan is óvás, hogy jöttek a versenyzők, hogy ők látták, hogy az XY rajtszámú versenyző levágta a pályát, átbújt a szalagokon, és ezzel jogosulatlan előnyre tett szert. Ezeket az óvásokat kivizsgáljuk. Többség általában békésen rendeződik, tehát nincs belőle nagy perpatvar, bízunk benne, hogy nem is lesz. Ha már itt tartunk, mivel tudja kizárni magát egy versenyző a versenyből? Hát a versenyből a kizáráshoz elég goromba dolgokat kell művelni. Ebben az évben bevezettük az egyesületek felé kiszabható pénzbírságot. Ha valamely sportoló szabálysértést követel, akkor az egyesületét büntetjük meg, hogy aztán az egyesület hogy viszonozza ezt a versenyzőjének, az már az ő belső ügyük. Mit kell tennie mégis ahhoz, hogy ez előforduljon? Hát a pálya elhagyás. Tehát amikor szándékosan azért vágja le a pályát, azért bújik át a szalagon, hogy ő nagyobb sikert érjen el, jobb helyezést érjen el. Ez nem fér bele a fair play-be. Never hurt you anyway. I don't care what you do, just so long. A rajt előtti pillanatok itt is, mint minden más sportágban az utolsó összpontosításról szólnak, és így van ez a hobbi férfi és junior mountain bike versenyzőkkel is. Mire gondol egy hobbi férfi felnőtt a rajt előtt néhány másodperccel? Talán, hogy minél jobban fejezzük be a végén. Mit vársz a pályától? Ja, hát hogy ne essek el lehetőleg azt. Ismered a pályát, voltál már? Voltam tavaly is, de azt nem állítom, hogy ismerem. Mert ezen mindig vannak meglepetések egy ilyen mountain bike versenyen. Köszönöm. Mit vársz magadtól? Hát a legjobbokat. Megpróbálok mindent kihozni magamból. Mennyire szereted a sarat? Szeretem végül is. Jó. Itt mindenkinek majdnem ugyanolyan esélyei vannak. Bízom magamban, hogy elég jól fogom bírni. Remélem, legalábbis. Nem vagyok megijedve sártól. Biztonságban a technika ne szóljon közbe. Erőlét is jó legyen, és akkor reméljük, hogy jól fog menni. És jól fogunk végezni. Én is köszönöm. Voltál már kint a pályán? Igen, voltam ma. Mit szólsz hozzá? Hát a tavaly sokkal jobb volt. Tavaly volt, akkor száraz volt, nagyon gyors pálya volt. Hát az idei az nagyon nem tetszik nekem az igazság. És a sarat mennyire kedveled? Hát nem igazán. Nem hiszem, hogy sikerülni fog ez a mai nap. Meglátjuk. Pedig most nem indulsz rossz helyre, úgy látom. Hát nem, igen. De hát itt még bármi lehet. Úgyhogy
bárki nyerhet itt az első sorból szerintem. A pályának melyik szakaszai a kedvezők számodra? Az emelkedők vagy a lejtők? Hát most már az emelkedő inkább, régebben a lejtő, csak most már félek egy kicsit. Van a pályán egy-két olyan szakasz, ahol cipelni kell a kerékpárt. Hány kiló? Ez aránylag nehéz kerékpár, olyan 12-13 között valahogy. És még egy veled jobban, amikor ő visz téged, vagy amikor te viszed őt? Az előző változat. A mezőny délután 3 órakor rajtolt, és az itt indulók minden a pályán lévő természeti akadályt csupán egyszer próbálhattak ki, hiszen az ő távjuk csupán 11.800 méter volt. A táv rövidségéből adódó feszített tempójú futamot a junioroktól Budai Zoltán teljesítette elsőként 40 perc 33 másodperc alatt. Pontosan 45 másodperccel később 41 perc 18 perces idejével érkezett vissza a hobbi felnőtt férfi kategória legjobbja, Lábas Lajos. Almost every day. A következő ugyancsak egykörös futamra a fehér rajtszámot viselő hobbi férfi, ifjúsági és serdülő versenyzőket szorították a rajtvonal mögé. A legfiatalabbaknak sem volt könnyebb dolguk, hiszen a pálya az idő előre haladtával egyre nehezebben volt járható. Horváth Csaba ifjúsági versenyző mégis úgy döntött, hogy idejét megpróbálja 41 perc alá szorítani, és ez a vágya teljesült, hiszen a rajt után 40 perc 57 másodperc múlva bukkant fel újra a rajt célkapu alatt. A hobbi serdülők legjobbja Nagy Sándor ugyancsak jó idővel, 46 perc 20 másodperces eredménnyel zárta a soproni futamot. Soproni versenynap utolsó visszaszámlálása a hobbi férfi veterán és a hobbi női versenyzőknek szól. A legfiatalabbak mellett beszélgetünk, és megmondom őszintén, amikor én először hallottam ezt a veterán kategóriát, akkor úgy képzeltem magam elé a versenyzőket, hogy mindegyiknek ősz szakálla van, és bottal jönnek majd. Hát a veterán kategória az 35 év fölötti kategória, tehát tulajdonképpen aki 35 év fölött van korban, az bárki jöhet versenyezni ebbe a kategóriába, úgyhogy... Viszont azt is hallottam, hogy akik ebben a kategóriában versenyeznek, azok ezt megelőzően profi versenyzők voltak, és sok évet eltöltöttek ebben a sportágban. Hát vannak köztük volt profi versenyzők is, én például nem kerékpároztam, tehát én nem tartozom azok közé, akik profi kerékpárosok voltak, de én viszont motocross versenyző voltam elég hosszú ideig. A ti kategóriátokban 3 kört kell végighajtani. A te erőnlétednek mennyire felel meg ez a táv? Hát megvallom őszintén, a harmadik körre én is egy kicsit el szoktam fáradni, szóval akkor egy kicsit lassabban megyek. Általában az első körben melegszem be, és a második kör az egy keményebb kör szokott lenni, és a harmadikban akkor már előfordul, hogy fáradtabb vagyok. A hobbi kategóriát kedvelő hölgyek sorából Ivics Éva tűnt fel először az elrajtolt versenyzők közül, akinek ideje 53 perc 25 másodperc lett. A veterán férfiak táborából pedig Plájer Lajos idejét jegyezhettük fel elsőként, mely 47 perc 5 másodperc volt. És mivel hogy a versenynap utolsó futamáról van szó, mielőtt végleg búcsút vennénk Soprontól és a versenyzőktől, íme néhány kép most azokból a percekből, melyekért az egészet csinálni érdemes. Ezután pedig már valóban nincs más hátra, mint hogy bízva abban, hogy jól szórakoztak, megköszönjön megtisztelő figyelmüket, és a kedvük tartja, jöjjenek el velünk a Mountain Bike Országos Bajnokság következő találka helyére, melynek Egervárosa ad otthon. Viszontlátásra! Echoes